Nagy Ferenc a magyar történelem egyik legméltatlanabbul elfődett karaktere. Parasztfiú volt miniszterelnök, majd emigráns politikus. De ki volt Nagy Ferenc? A kommunista áldozatok emléknapja alkalmából a volt kisgazda miniszterelnök életét próbáljuk bemutatni. Kovács Zoltánnak köszönjük szépen, hogy elvállalta az interjút. Mi Nagy Ferencről fogunk beszélgetni. Ki volt Nagy Ferenc, és miért érezte fontosnak, hogy emléket állítson az egykori miniszterelnöknek? A kommunizmus áldozatainak emléknapja jeles esemény Magyarországon, de nem tradicionális, ami azt jelenti, hogy nem évtizedekre visszamenőleg és évtizedek óta ünnepelheti a magyar közvélemény országhatáron belül is kívül. Sokkal inkább azt kell, hogy mondjam, hogy ez politikai indítatás volt a magyarországi rendszerváltás után, 1990 után, hogy hát bizony emlékezni kell. És az emlékezés, legalábbis ahogy én a több mint 3 évtizedes médiapályafutásom során megfigyelhettem, a portrékon keresztül igazán hatékony és igazán sikeres. És hát Nagy Ferenc, aki 1903-ban született a Baranya megyei Pécs melletti Bisse községben, az ő életútja nem ismert. Nagyon-nagyon nem ismert. Mondhatnám, méltatlanul nem ismert. Ez ki fog derülni. Legalábbis bízom benne, hogy a beszélgetés során. De már most a tisztelt nézők, hallgatók figyelmébe ajánlanám az angol és magyar nyelven megjelent 2 kötetes életrajzi könyvét, Nagy Ferenc miniszterelnök úrnak, Vasfüggöny címmel jelent meg 1948-ban Amerikába, és hát természetesen több évtizedet várni kellett a magyar fordításra és a magyarországi megjelenésre. Ez 1988-89-ben történhetett csak. Ki volt végül is a Nagy Ferenc? Egy egyszerű hatelemes parasztember volt, aki gazdálkodott a szülei révén egy alig 300 lelkes kis faluba Pécs mellett, egy csodálatos ékszerdoboznak nevezhető, mögöttem a tenkes, előttem a mecsek és egy kis völgyecske. Imádják a szőlők, a növények, a gyümölcsök az ilyen környezetet, és hát ott mindenki ezzel foglalkozott generációról generációra. A nagy család is tőzsgyökeres biseinek számított. Érdekes helyzet, ugye, mert abban a korban hát nem voltak még különféle ösztöndíjak ifjú titánoknak, akik tanulni szerettek volna, és Nagy Ferenc édesanyja egy nagyon világos gondolkodású, de iskolázatlan asszony volt, aki felismerte azt, hogy bizony a fiának tanulnia kell. És ő könyveket hozott haza. És petróleum lámpa mellett az általános iskolás korú Nagy Ferenc a világot megismerte, amennyire csak lehetett. Olyannyira, hogy 19 éves korában, kérem mindenki gondoljon a saját önéletrajzára, hogy mit csinál 19 éves korára. A Nagy Ferenc már akkor a falu főterén beszédet mondott. Háborús emlékezés, az volt a mottója neki. Hát oda nem lehet csak úgy kiállni és arról beszélni, hogy kék az ég, zöld a fű, és emlékezzünk az emberekre. Tehát ő kifejezetten felkészülten ment oda, és felfigyelt rá a megyei napilapnak az újságírója, aki azt mondta, hogy nagyon örülnének neki, hogyha segítene, és úgymond külső munkatársként bedolgozna a megyei napilapba, elsősorban agrár témákkal, mezőgazdasággal, állattenyésztésekkel kapcsolatosan. Tehát tulajdonképpen így indult el, ilyen értelembe véve a pályafutása Nagy Ferencnek a nyilvánosság fele. Hozzáteszem, hogy ezután a politikailag egy nagyon izgalmas időszak volt. Hát 1903-hoz adjunk hozzá még 20 évet, és akkor 1900-ban mindig ott tartunk, hogy a 2 világháború között. Na most a világ legtermészetesebb dolga volt, hogy az agrár és agrárpolitikával és a gazda ügyekkel kapcsolatos téma vonzott a Nagy Ferencet is, és gyakorlatilag az 1920-as évek végétől már többfelé publikált. Így például a Magyar Hírlapnak, akkor volt ugye egy nagyon-nagyon patinás újság, ahova ő publikált, és onnantól kezdve egy válaszút elé került, hogy most mit csinál. Az agráriummal foglalkozik tovább, mezőgazdasággal, állattenyésztéssel, és a középbirtokos paraszti családnak a vagyonával, annak a gondozásával, földjük volt nekik, jószágaik voltak nekik,
vagy pedig megpróbál többet tenni a falusi társaiért, népeiért. És miközben többször Budapesten volt, látogatóban, szerkesztőségnél, sok mindenkivel megismerkedett, ő úgy döntött, hogy váltani fog, de közben ő megnősült, tehát gyakorlatilag először egy fia, ifjabb Nagy Ferenc született, ez generációról generációra keresztnevet mindig hordta az elsőszülött fiú, majd utána Júlia nevű lánya, és végül a Lacika született meg. De ekkor ő már az 1930-as évektől Tildy Zoltánnal elkezdték a Független Kisgazdapártot megszervezni, és ennek ő 1930-tól 45-ig a főtitkára volt. Tehát 1930-tól 45-ig. A politikai életben ez egy nagyon nagy időintervallum, a maiban meg aztán főleg, hogyha nézzük. 1939-es választásokra már egy kifejezetten erős kisgazdapárt volt Baranya megyében is, és 41-ben pedig a Magyar Parasztszövetség létrehozását kezdeményezte Nagy Ferenc. Mai szlogennel, csúnya kifejezéssel be volt oltva a politikával, ilyen értelembe véve. És utána az ő karrierje gyakorlatilag felfele ívelt, hiszen a szervezet elnöke, a Magyar Parasztszövetség elnöke volt 1941 és 43 között. A háború, mint olyan, természetesen mindenkinek az életrajzában megjelent az akkori korszakban. Nagy Ferenc bujkált, amennyire csak tudott mindenhol, hogy ne kelljen neki, hát hogy fogalmazzam, egy olyan háborúban részt vennie, amellyel a kezdetektől nem értett egyet. Ő nem ezen és nem azon az oldalon állt. Hite szerint ő mindig is a semleges gondolkodás, semleges országok politikája mellett gondolkodott, és nyilvánvaló, hogy Ausztria és Svájc volt számára az a fajta modell és az a fajta minta, amit el tudott volna képzelni Magyarországnak. De a történelem más csengőt, más vészcsengőt húzott meg Nagy Ferencék bejárati ajtaja előtt is. Nem lehetett jobbra, vagy nem lehetett balra azonos politikával, hogy mondjam, foglalkozni, hiszen a fasizmus a maga módján és a második világháború a németek keresztül gázoltak Magyarországon is, és hát meg sem álltak a keleti ország határon túl. Ez volt a politikai bevezető kategória. Majd amikor már a nemzetgyűlésbe, tehát a mai magyar parlament jogelődjébe is beválasztották, Nagy Ferencet országgyűlési képviselő lett, és akkor utána már jött 1945 és április 4-e, de úgy, hogy az oroszok, vagy szovjetek, ki hogy fogalmazza, hát azok egy kicsit elfelejtettek hazamenni akkortájt, annyira felszabadítottak bennünket, hogy mások szerint ezt megszállásnak is lehetett volna már akkor tekinteni. Ezeket nyilván körbebélelték különféle nemzetközi szerződésekkel, amelyeknek a tartalma és az értéke és az etikai megközelítése hagyott nyomot a magyar történészek lelki világába, hogy ki hogyan értékelje azokat a megállapodásokat. Tehát nagyjából így kezdődött a politikai pályafutása Nagy Ferencnek. Mikor érzett először ambíciókat arra, hogy ő miniszterelnök is legyen, és hogy nem csak parlamenti képviselő? Amennyire én megtudtam az elmúlt egy évtizedben az ő önéletrajzának számos epizódját nézni, nem merem azt mondani, hogy kutatni. Én gyakorlatilag egy újságíró vagyok, egy érdeklődő újságíró, aki nem téveszti össze magát a történelem kutatókkal. A helytörténet, mint lokálisan adott esetben az érdekelt. Én bajai származású vagyok, és 1984-ben főiskolai diplomával a zsebembe kerültem át Pécsre, és ott először a Körzeti Rádióban dolgoztam, majd egy ideig annak a vezetője is voltam, és utána a későbbiek folyamán médiaügynökséget alapítottam egyrészről, másrészről pedig azt az óriási nagy hiátust igyekeztem pótolni, amit a magyarországi rádiózás, televíziózás elmulasztott évtizedekre, az az archiválás, az értékeknek a megőrzése, és ebbe egy nagyon nagy informatikai váltás az, ami kényszerhelyzetet teremtett a mai napig, hogy a régi filmek, a régi fotók, ugye analógok, fekete-fehérek, szalagok,
Hát ezeket nem digitalizálták, és a múlt öröksége az hiányzott. Amikor kiderült, hogy amit én kicsiben látok a végvárakon, hát Nagy Magyarországon is ugyanez történt. Áder János köztársasági elnökként helyesen egy csúnya szóval rovancsot csinált a köztársasági elnöki levelezésekbe, levéltárba, és akkor került elő egy miniszterelnöki levél kézzel írva Nagy Ferenc részéről, amelyet ugye, mint később kiderült, Svájcban a szolgálati autójának a motorház tetején egy szállodai levélpapírra kézzel írt alá. De ez egy másik történet. Pusztán azt szeretném jelezni, hogy én szerintem soha nem készült miniszterelnöknek Nagy Ferenc. Soha. Úgy adódott a történelem, hogy a kisgazda párt minden idők legnagyobb választási győzelmét, 57%-os választási győzelmét érte el 1945 után, és ez őket felhatalmazta természetesen egy kormányzásra, egy kormányalapításra. De hozzá kell tenni, hogy akkor az oroszok, szovjetek Magyarországon ott tartózkodtak, méghozzá egy aláírt szövetségi szerződésnél teljes hadsereggel felfegyverkezve, és gyakorlatilag közvetlen kormányzati nyomást gyakoroltak a kisgazdákra, akik ezért koalícióra léptek a Magyar Kommunista Párttal, Rákosi Mátyással az élen, ezért óriási árat fizetett Magyarország. Évtizedek után is látjuk ezt a kérdést. Tekintettel arra, hogy Tildy Zoltánból lett a köztársasági elnök, először Nagy Ferenc, amikor a koalíciós kormányt létrehozták, újjáépítési miniszter volt. Újjáépítési miniszter volt. Tehát neki eszébe se jutott, hogy akkor miniszterelnök legyen. Az már egy következő történelmi esély volt az ő életében. Ugye említetted azt, hogy a választásokat hatalmas győzelemmel nyerték meg. Milyen programmal tudták ezt a hatalmas győzelmet véghez vinni, és a felálló kormánynak milyen kihívásokkal kellett szembenézni? Egy torzított munkás mozgalmi dal az úgy kezdődött, hogy föl, ti rabjai a földnek. Na most a kisgazdáknál egy betűvel, egy hanggal kiegészíteném, hogy föld, ti rabjai a földnek. Tehát a kisgazdáknál a föld az mindig is elsődleges volt, nyilván a tulajdonviszonyokat tekintve. Illetve a föld az magával hozza a mezőgazdaságot, meg az állattenyésztést, és a mai kifejezésével a feldolgozóipart. Tehát az elsődleges ez volt, hogy Magyarországot hogyan lehet a háború után beindítani, hogyan lehet úgy a termelést megtervezni, megszervezni, a törvényes hátteret megteremteni, hogy legyen mit enni, legyen mit inni, legyen mivel termelni, legyen mit eladni. De akkor ugye már hát közgazdasági szempontból is életveszély volt, az idősebb generáció emlékszik rá, a többiek csak archívfilmekben láthattak olyan jelenetet, amikor még Magyarországon pengő volt, és annyira elértéktelenedett, elinflálódott a pengő, hogy ilyen 100 000-ekbe kerültek egy darab tojás a végén, és a reggel megjelent árfolyamhoz képest délután már az utcaseprők söpörték a pengőt, mert értéktelenné vált. Na, ez a fajta kihívás is az akkori kormányra várt. 1946. augusztus 1-től vezették be a forintot. Ennek számos kormányzati megelőző döntés volt előtte, így például a háború idején elrabolt magyar aranyak és zsidóktól is elrabolt értékeknek a visszaszerzése diplomáciai úton, ami ugye Németországon keresztül Amerikába kötött ki. És amikor Nagy Ferenc már miniszterelnökként járt kormánydelegáció élén Amerikában, és a Fehérházban Truman elnök fogadta, az akkori elnök fogadta, akkor az volt az egyik kérés, hogy tessék visszaadni a magyaroknak azé, ami a magyaroké. És mivel egy legitim kormánya volt Magyarországnak, ez sikerült is, minő véletlen most
22-ben, 23-ban az Aranyvonat címmel született egy film Magyarországon, ami arról szólt, hogy a Magyar Nemzeti Bankból hogyan szállították ki az aranykincset, az aranyakat, és azt egy vonattal vittek ki a Magyar Nemzeti Bank néhány alkalmazottja, akiknek utána évtizedekig erről hallgatniuk kell. Tehát ezzel csak jelezni szeretném, hogy több mint fél évszázaddal is még olyan titkok derülnek ki Magyarország történetéről, országhatáron belül és főleg országhatáron kívül, aminek a pótlására tartok tőle, hogy még évtizedekig szükség lesz. Tehát egy lerombolt országot kellett a kisgazdák vezetésével megpróbálni az akkori kormánynak szervezni és újra elindítani. Az egyik ez volt a gazdaság stabilitása, a földről beszéltem, a forint bevezetése és az értékállóság. Ugye említetted, hogy Truman elnökkel találkozott, de Sztálinnal is találkozott. Mennyi mozgástere volt Nagy Ferencnek, mint megválasztott miniszterelnök? Hihetetlen politikai bátorság. Én ma már így fogalmazom utólagosan, hogy mi mindenre vállalkozott Nagy Ferenc miniszterelnökként. Na most gondoljunk bele. Elmegy egy világhatalomhoz Washingtonba, és azt mondja a maga bissei kifejezésével, egyszerűsítve, hogy jó napot kívánok, elnök úr, jöttem az aranyunkért. Hát ki merte volna annak idejéneket megfogalmazni, hogy ez a miénk, és adják vissza, és ez nekünk jár, és ezzel kell nekik segítenie a lerombolt Kelet-Közép-Európát. Ez volt Amerikában. Amikor Sztálinnál volt, annak az önéletrajzi könyvéből is ismerünk számos részletet Nagy Ferencnek, nem volt egyszerű megszervezni. A KGB jogelődje azért működött ott is nagyon keményen. Mindenáron el akart menni Nagy Ferenc egy szövetkezetet megnézni. Egy kolhozt a mai kifejezéssel. A vendéglátók meg szinte mindent igyekeztek megakadályozni neki, hogy oda ne jusson el, mert látták volna, hogy az akkori kommunista, szocialista nagyipar, a nagy mezőgazdaság hogy működik, pontosabban hogy nem működik, hogy élnek falun az emberek, milyen életkörülmények között, milyen jövedelemviszonyokkal rendelkeznek. Tehát kudarcról kudarcátán élte meg. Ajándékot mentek el vásárolni Moszkvába, a fél utcát kiürítették, a boltokat is kiürítették, pedig szerintem legfeljebb egy szamováré mehetett oda be semmi másért. Tehát végtelenül manipulált körülmények között volt Sztálinnál is. De volt egy érdekes történet, ugye, hát ez pedig Trianonra nyúlik még vissza, amit nevezhetünk, nem tudom minek, békediktátumnak, történelmi kisiklásnak, bárminek, de Magyarország vesztese volt annak, egyértelműen az ország határainak és lakosságának meghatározó jelentőséget veszítették el. Nagy Ferenc miniszterelnök Észak-Erdély egy részének visszakérését szóba merte hozni egyáltalán. Szóba merte hozni Sztálinnál. Na most Sztálin azért az egy dörzsölt, rutinos politikus volt, és mit mondott? Hát ha a román elvtársaknak nincsen kifogásuk, akkor mi részünkről természetesen hozzájárulunk, hogy Erdély egy részét kapja vissza Magyarország. Legyenek szívesek önök ott Amerikában elgondolkodni. Több mint 100 év után, a trianoni döntés után, mennyi olyan magyar miniszterelnököt ismerünk, aki publikus módon, bárhol, bármikor is, nem a kocsmába félrészegen, diplomáciai asztal mellett fölmerte vetni azt, hogy mi igazságtalan helyzetbe kerültünk Trianonnál, a mi földjeink, területeink nagyon nagy részét elvették. Ja, és bocsánat, mi lenne, ha ebből visszakaphatnánk valamit, vagy legalább üljünk le tárgyalni, hogy ebből mi történik. Nagy Ferenc megtette. Ez valóban egy nagyon példátlan eset, hogy tényleg ilyen bátran kivert állni. Illetve van még egy történet, hogy édesanyukája Nagy Ferenc édesanyja politikai áldozat lett, mert élet következtében meghalt, és ez a hír elért Sztálinhoz is, és Sztálin felajánlotta neki, hogy kérhet akármit. De erről a történetről tudná egy keveset mesélni? Többet tudnék, kevesebbet nagyon nehéz összefoglalni. Ugye Nagy Ferenc újjáépítési miniszter volt ekkor már, Budapesten élt, Budapesten lakott a családjával együtt. A
A család többi tagja, tehát most itt a szülőkre gondolunk elsősorban, mert a Nagy Ferenc felesége is bissei volt, osztálytársak voltak az elemi iskolába, és a Nagy Ferenc szülei is ott éltek. És az egyik adandó alkalommal volt egy kocsisuk, és szólt a Nagy Ferencnél, hogy akkor bemegyünk Pécsre a vásárba. Szomszédasszonyt is áthívta, és bementek Pécsre a vásárba. Ekkor Magyarországon, ugye 46-ot írunk, tudni kell, hogy 45-öt írunk, tudni kell, hogy 6 orosz laktanya volt a város területén. Amikor a piacra oda mentek, abban a pillanatban az ott lebzselő orosz katonák, akik hol ételért mentek, hol csencselni mentek, hol asszonynézőbe mentek, hát szóval nem mindig a legegyenesebb úton voltak, nekik megtetszett a lovaskocsi, meg a ló, az a kis fogat, amivel a Nagy Ferencék ott voltak. Ott már el akarták bitorolni, el akarták venni tőlük, de hát a kocsis legény, ez ugye kiderült, egy ilyen igazi paraszt markos ember volt, bissei legény, és hát néhány pofon ide-oda osztása után mégiscsak sikerült a családi vagyont megőrizni, és utána azonnal ők kocsira szálltak. Ugye Pécsről délirányba van a mai Horvátország irányába Bisse, alig 15 kilométerre, és elindultak lovaskocsival hazafele. És egyszer csak azt látják, hogy jön utánuk egy orosz tank. Na most gondoljuk el, akár egy ilyen bulvárfilmhez illő dolgon. Honnét tudták az orosz katonák, hogy egyébként nekik nem nyugatra Szigetvár fele kell menni, nem keletre Mohács fele, nem északra Komló fele, hanem délirányba kell elmenniük a lovaskocsi után. Milyen lehetett az orosz hadseregben, a szovjeteknél, hát hogy mondjam, a belső fegyelem, ha a piacon lődörgő orosz katonák visszamennek a laktanyába, a kaszárnyába, és mondjuk az ajtó mellett a szögről leakasztanak egy T-34-es tanknak a kulcsát, és fölülnek, beülnek, beszállnak a tankba, és akkor elindulnak csak úgy világot látni. Hát nem volt GPS annak idején, hogy jöjjenek, menjenek. Sajnos utolérték a miniszterelnöki anyukának, a családnak a lovaskocsiját, és próbálom mutatni a kameránál, mögéjük érkeztek a tankkal, és a tanknak az ágyújával lelökték egy az egybe az árokba a édesanyját is, aki a bakon ült, illetve mellette ült a kocsis. Sikerült a kutatásaink során a halotti bizonyítványt is megtalálni, az eredetit. És ott egy jegyzőkönyvet sikerült az orvos, aki felvette a jegyzőkönyvet, látnunk. A feje több méterre a testétől volt távol a miniszterelnök édesanyjának. Ez egy pénteki nap volt. Hát akkor még nem volt divat a szabadszombat, meg a kommunista szombat se. És vasárnap délután már eltemették Bissén Nagy Ferenc édesanyját. Amikor a megyei főispán helyettes, illetve alispán telefonon a miniszter úrnak telefonált, hogy nagy baj van, ő neki kellett autóval Budapestről Pécsre érkeznie, azonosítani a fej és a test alapján, hogy az édesanyjáról van-e szó, aki úgymond, hát a balesetet szenvedett, szót idézőjelbe tenném, mert átnéztük az akkori sajtót is, hogy mit írt a kommunista sajtó, mit írt a polgári sajtó, mindegyik másképp. Volt, aki azt írta természetesen, hogy ez közlekedési baleset volt, mint hogyha hosszú tömött sorokba, piros lámpánál a tankok sorba álltak volna délirányba, tehát fizikai lehetetlenség volt gyakorlatilag. A másik oldal sajtó az rendezetlen körülmények között történt balesetről számolt be. És érdekes módon a pénteki balesetnél este 9:30-kor történik a helyszíni szemlén a halottnak a beazonosítása, szabadszombat nincsen, ahogy mondtam, vasárnapra már koszorúktól kezdve minden elkészült. És vasárnap már a református szertartásnak megfelelően eltemettek Nagy Ferenc édesanyját. Puskinnak hívták az akkori budapesti orosz nagykövetet, ő jelezte Sztálin fele, hogy hát egy kis probléma történt, málenkája probléma,
ugyanis hát mindösszesen egy magyar kormány miniszterének az édesanyját az orosz tank, hát véletlenül, megint az idézőjel tessék a levegőben látni, meghalt. És akkor visszaüzent a Sztálin, hogy hát jövök egyen, kérhet bármit. Nyilvánvalóan ez személyes ügy volt. Igen, ám csak, hogy az oroszoknak, és ezt azóta már meg szovjeteknek, én mindig ezt a két kifejezést használom, hogy a történészek majd aláhúzzák, amivel egyetértenek. Hát akkor tájt, amikor már itt voltak Magyarországon, több minden volt hát a számlájukon. Ők rendszeresen jártak falvakba rabolni, mert nem volt nekik megfelelő ételük, és hát bizony erőszakoskodtak is. Egy ilyen eset megtörtént Bisén is, dokumentálva, azzal a kitétellel, hogy a bisei legények nem hagyták magukat, és egy vagy kettő orosz katonát, akik az asszonyaikra, lányaikra támadtak, hát nemes egyszerűséggel agyonverték. És a falu szélén most is van két patak, és egy malom. És a malom mellett volt egy kis, rosszul mondtam, a kis patak már nincs meg, hanem halastó van, és a kis patakba, hát hogy mondjam, oda vitték a holttestet. Természetesen az orosz katonák megtalálták, tehát a leltárból, a strigulából hiányzott, azaz egy vagy két agyonvert orosz-szovjet katona, és emiatt a faluból 3 vagy 4 embert hát úgymond összefogtak, és bűnösnek kiáltották ki a szovjet katonák, és gulágra internálták őket, tehát elvitték. A falu mindenki erről tudott. Az egyik Nagy Ferencnek a rokona volt, akit elvittek. Mit kért Sztálintól Nagy Ferenc édesanyja halálának erkölcsi kárpótlásaként, hogy a gulágról hozzák vissza a bissei elhurcolt embereket. Bármilyen furcsa, Sztálin eleget tett ennek. Most a Sztálin miatt furcsa ez a helyzet, hogy ezt teremtett. Tehát millió dolog még a mai napig is feltáratlan, mert ezeknek volt következménye. A falu évtizedekig őrizte a titkot. Ugye az a hölgy, akit megerőszakoltak, az megbélyegzett maradt a falu számára. Ők azért hallgatták el. Akik törlesztettek a szovjet-orosz katonáknak, ők azért hallgatták el. Meg a hatóságok is elhallgatták évtizedeken keresztül. Úgyhogy személyes beszélgetésekkor idős asszonyokkal Bisén, amikor jártunk, őtőlük tudtuk meg a legenda részleteit. Hát említetted, hogy ezt Sztálintól bármit kérhetett. Amikor volt Trumannál az aranyérben. Most csak hipotetikusan gondolkozunk hogy miért nem kért mondjuk függetlenséget, vagy független legyen Magyarország, mint Ausztria? Hogy ezt nem merte már megkérdezni, vagy miért nem? Most idézőjelesen olyan kis dolgot kért tőle. Nem szeretném megkerülni a választ, de egy biztos, hogy az egész akkori 1945-47 közötti koalíciós kormány működéséről a KGB irattára nagyon-nagyon gazdag iratokkal rendelkezhet, amelyet a mai napig is, hát még csak immelámmal tudtak kutatgatni emberek. Én úgy tudom, hogy 2021-ben született egy olyan megállapodás, amikor bizonyos tételeket lehetett az orosz titkos szolgálatok levéltárába kutatni. Tehát nagyon jó a kérdés, és lehet, hogy a válasz ott van bent ezekbe a feljegyzésekbe, hogy lehet, hogy kértek, vagy mondtak több mindent, csak ez maradt esetleg a Kreml falain belül, mint örök titok, vagy valaki megírta esetleg, aki részt vett ezeken a magyar delegáció tagjaként a tárgyalásokon, valamelyik emlékiratában, és lehet, hogy valahol egy fiókban van, hogy a halálom után majd x évvel valaki esetleg tárja nyilvánosságra, hogy senkinek semmi baja ne lehessen. Az akkori helyzetben, hát Magyarország egy megszállt ország volt. Több orosz-szovjet katona volt, mint magyar az országban. Tehát azt mondani, hogy jó napot kívánok, akkor most önök mikor tetszenek végre hazamenni?
Ugye nem majd 1990-ben, meg 91-ben, gondolhattuk ezt 45-ben, 46-ban, 47-ben, hanem rövid időn belül. Tehát én szerintem annak nem volt realitása, bizonyos értelembe véve, de mindvégig bíztak a kisgazdák abba, hogy előbb-utóbb a szovjetek hazamennek. Én szerintem a kutatások el fognak jutni oda, hogy ez egyfajta józan paraszti ész mellőzésével egyfajta naivitás volt a kisgazdák részéről, hogy egyszer eljutnak majd oda, netántán az ő kormányzások idején, hogy az oroszok kivonulnak. Ezt ma úgy fogalmaznánk, hogy az akkori geopolitikai környezet az nem tette lehetővé, irreális volt az, hogy most akkor ilyet kérjenek. Nagyot nem kért Nagy Ferenc, Nagy Ferenc kicsit kért Sztálintól, ez pedig az úgynevezett háborús kárpótlás. Mert azok a háború lezárásával szerződések születtek, ma már a mi agyunkkal észbontó azt mondani, hogy hát önök idejöttek, minket felszabadítottak, ezért benyújtották a számlát, hogy mivel tartozik Magyarország. Hadi kiadásokkal, egyebekkel. Hogy utána azért maradtak itt, mert még nem fizették meg, vagy a geopolitika miatt, mindegyikben lehet részigazság szerintem. Igenis kért átütemezést a magyarországi gazdasági helyzetre tekintettel Nagy Ferenc, és kapott is a úgynevezett kárpótlás, kártételi háborús károk miatti Magyarország mennyit fizessen Szovjetuniónak. Akkor tehát részsikereket elért, egy akkori filmiradót lehetett látni, amikor Mátyásföld környékén külön kisgéppel a magyar kormányküldöttség hazaérkezett Moszkvából. Egyébként Rákosi ott volt mellette végig, hozzáteszem, Amerikában a Truman elnöknél, amikor voltak Rákosi, akkor is miniszterelnök helyettesi besorolásban, illetve mint koalíciós kommunista pártvezető ott volt, és hát én tartok tőle, hogy esetlegesen amikor a tejázgattak, vagy éppen vodkázgathattak kint Moszkvába, akkor születhetett meg az a fajta szovjet-orosz elképzelés, hogy hát ezeket a kisgazdákat nagyon gyorsan meg kéne buktatni, mert előbb-utóbb ezek még olyanokat is akarnak, ami nekünk nem tetszik. Tehát én szerintem Rákosi elkötelezettségébe mérföldkő lehetett az a látogatás.